papírjait, hozom a papírjait. Rendben, köszönöm szépen. Jöttem a papírjait, még Martin. Pontosan Így még de lerakom, írja alá. Úgy látom, tegnapi jelentést nem adta, na jó van, akkor ma 2 kell. jó, akkor itt alá is írom, rendben, majd Oké, és akkor levettem. Rendben, És köszönöm. akkor el is itt. Áj, már megint egy unalmas nap, már nem hiszem el. Na mindegy, vegyük fel a töltést, még 2 Hát bazd meg, ilyen geci faszomat se láttam, már inkább megírom a jelentésemet. Jaj, erről is milyen jelentést kell lesz írni. Jó, akkor ide ütögettem befele, mert hát ez egy nagyon-nagyon nagy eset volt, nem hiszem el. Volt ez? Hát megnézem, mert nagyon karambol hangja volt. Jaj. Megnézem. De szeretném zárni ezt a területet, gyors felcsatlakozok akkor a rádiókra. Jó napot kívánok, az Országos Mentőszolgálat keresi az Országos Rendőrfőkapitányságot. Vételen. Jó napot kívánok, be szeretnék jelenteni egy balesetet. Itt kórház előtt van egy azonnali egységet szeretnék kikérni, hogy lezárja a területet. Mi baleset? Hol? Kórház előtt. Azonnal indulok. Aj, úristen, sietni kell. Jaj, mi történt? Mi történt? És egyből már jöttem ide, mert ugyebár az történt, hogy szerintem a piros kocsis az gyorsan hajtott, és a kék kocsi az belement. Erre a piros kocsi nem volt bekötve, kiesett belőle az úr. Úgyhogy mikor lezárja az utat, amíg lezárja, addig én elkezdem az újraélesztés a piros kocsis úrnál, jó? Rendben, akkor itt a felhívásban itt ki is írtam már úgyis, hogy itt le van zárva a terület. Úgyhogy megkérem, hogy akkor itt kezdje el az újraélesztést, jó? Addig én itt a teret biztosítom. Amennyiben megterítik. Jó, akkor ide jövök az úrhoz, legúbb. Így. És akkor itt elkezdem az újraélesztést. Így. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Gyerünk, meg lesz. 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2. Gyerünk! Úgy. Jó van, uram. Mi fáj magánál? A válla fáj. Jó, akkor itt előveszek itt a táskámból egy kötszert, jó? Megfogom itt az úrnak a vállát, itt bekenősözöm be is. Kicsedem. Rendben, uram, miért hajtott ilyen gyorsan? De én most be kell vigyem. Jó, itt ráhelyezve van. Bilincset szépen, itt elkezdem nem kísérni. már! Jó van, akkor ide jövök az úrhoz. Felveszem a vállamra, és akkor oda segítem a mentőautómba. Az úr még élet valahol fájdalmat, itt közben megkérdezem.
Jó, akkor ide lesegítem. Felállítom az urat, segítek majd ki magán felállni. Jó, akkor hozom magát. Így ide besegítem az autó. Jó, és akkor